Megújult a Makói Város Központ és elkészült a zenepavilon. Ezt ünnepelték pénteken a helyiek a Hagymatikon fürdő előtti téren. Pályázati támogatással több utcát érintő beruházás valósult meg. A városrehabilitációs projekt egy elég komplex projekt volt, magasépítési eleme és mélyépítési eleme is volt. Legelőször a magasépítési elemei készültek el, úgy mint a közhivatalok irodaháza, illetve a zenepavilon. Ennek a két létesítménynek, a közhivatalok házának a Bodrogi Bau Kft. Volt a kivitelezője, a zenepavilonnak pedig a Mestermű Kft. És volt kettő mélyépítési eleme, a környező utcáknak, illetve a tereknek a rendbetétele. Ezt is szintén két vállalkozó csinálta, az egyiket egy Szád Kolasz nevezetű konzorcium, a másikat pedig a Bükki Bánya Kft. Mint ahogy lehet is már a mai napon látni, ezek a munkálatok elkészültek, jelenleg a mélyépítési munkáknak a műszaki átadás átvétele zajlik. A mélyépítési munkákkal egy kicsit nagyobb problémákba ütköztünk, de a mai napra már azt el lehet mondani, hogy a beüzemelések, illetve kisebb minőségi hibák javítása történik. Én úgy gondolom, hogy Makó város önkormányzat, illetve a lakossága is megelégedettséggel veheti majd birtokba ezeket a tereket, utcákat. A beruházás részeként a Makovec tér, a Szent János tér, a Teleki László utca, a József Attila utca és a Családvezér tér egy része is megújult. Tehát egy 884 millió visszanemtérítendő támogatásban részesült városunk. Közel a végére olyan 1,4 milliárdos lett a projektünknek a mérete. A projekt nagyságrendileg 3,5 hektár területet érint a városközpontban. Teljesen megújult a Makovec tér, a Szent János tér, a Családvezér térnek egy része, valamint a környező utcák, Teleki László utca, József Attila utca, a Hólosia Kornélia utcai tömbelsőbe egy parkolót alakítottunk ki, valamint mellette a Mezőimre kollégiumot átalakítottuk egy irodaházzá. Valamint az építési beruházások mellett több olyan soft programot is megvalósítottunk, amivel a makujakat szorítottuk meg, például környezetvédelmi programok, bűnmegelőzési programok, civil napokkal, kézműves napokkal próbáltuk színesíteni a városiaknak az életét. Hát bízunk benne, hogy ezzel a projekttel egy újabb mérföldkővel tettünk afelé, hogy a makujak számára még élhetőbb legyen ez a város. A zenepavilon Makovec Imre 12. munkája a városban. Akkor, amikor a fürdő tervezéssel indult, akkor az Imre bácsi, Makovec Imre mondta több alkalommal, hogy öcsém, ide még kéne egy zenepavilon. Kellene oda valahol a fürdő bejárata környékére egy zenepavilon tenni, hogy amikor jönnek az emberek, le tudjanak ülni, amikor sokan vagytok, ünnepeket tartotok, akkor hát lehessen zenélni, legyen birodalmi műsor, stb. Megtervezem én ezt nektek. Ez úgy több körbe ment, és hát akkor, amikor pakolták össze a kollégák a műszaki tartalmát a környék rendbetételének, akkor előtérbe került a zenepavilon ügye. Úgyhogy ezt ő tervezte. Én úgy hiszem, hogy ezzel mindenképpen gazdagabbak vagyunk. Ez a 12. Makovec alkotás Makón, abban a sorban, amit Makovec alkotásnak hívunk. És hát nagyon bízom benne, hogy ez tudni fog sok mindent. Tudni fogja azt, amit a Makovec épületek tudnak, hogy összehozza az embereket. Tudni fogja azt, hogy sok örömet okoz nekünk. Persze az, hogy összehozza az embereket, ahhoz azért sok minden köl. Köl az, hogy itt hát jó akaratú emberek műsorokat csináljanak ide. Köl az, hogy sokan akarjuk ezt az új iparágat, amit úgy hívnak, hogy turizmus. Nem ér semmit ez a zenepavilon akkor, hogyha egyébként kedvetlenül állnak hozzá az emberek ehhez a dologhoz. Úgy hiszem, hogy a dologi feltételek adottak, megépült a fürdő, megépült körülött a zenepavilon, kívül még nagyon sok parkoló, és sok más, három vízfelület, stb. Rengeteg fát ültettünk. Ezek tehát most már adottak. Most már lélekkel kell megtölteni. Az van hátra, hogy magát a fürdőt is, ezt is töltsük meg lélekkel, legyen a miénk.